Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szerlacsik Miklósnak hívnak. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára. Sőt, itt nálunk mindenki tegezi egymást, ugyanis ez egy közösség. PPH közösség, ez a közösség. 95-ben lett létrehozva. Tehát 95-ben. Tehát nem mai keletű közösség. És hát azóta elég eredményesen működtünk, mert ez a közösség, ez 95-től három piacvezetői pozíciót tudott elérni. Előtte még nem úgy hívták, hogy PPH. Akkor is az én vezetésemben csináltunk egy piacvezetői pozíciót. Úgyhogy mondhatjuk azt, hogy a vezetésemben négy piacvezetői pozíción vagyunk túl, illetve a negyedik piacvezetői pozíció az a mostani helyzet. Miben vagyunk piacvezetők? Mi adjuk a legtöbb coachot Magyarországon, tehát itt képződik a legtöbb coach. Jó? És ugye a coach az egy kicsit, ha azt mondanád, hogy milyen szakma, akkor talán egy picit a pszichológushoz lehetne hasonlítani, de mégse az, mert mi megoldásokat adunk az embereknek arra, hogy ha van egy problémájuk, akkor megtalálják a problémának a valós okát, és ki tudják javítani a problémát, meg tudják oldani a problémát. Tehát a coach az képes arra, hogy valakinek olyan mértékben segítségére legyen, hogy az illető azt a problémát meg tudja oldani. Na most gondold végig, hogyha a coachnak van olyan tudása, hogy embereknek tud abban segíteni, hogy az emberek meg tudják oldani a problémájukat, akkor valószínű, hogy elég jelentős tudással bír. Hol jelentkeznek problémák az életben? Hát jelentkeznek betegség formájában, baleset formájában, jelentkeznek családi probléma formájában, pénzügyi probléma formájában. Tehát gyakorlatilag ezen a négy területen jelentkeznek a problémák, és ebbe a négy területbe besorolható minden jellegű probléma. Azon túlmenően, csak hogy tiszta és világos legyen, hopp-hopp, túlmentünk. Kicsit gyors voltam. Hol van? Nem az? De jó, nem találom. Hova lett? Ha látjátok, szóljat. Hopp, ott volt. Jó. Az életünkben van 10 terület, és erre a 10 területre adunk az embereknek megoldást. Csak egy kicsit másként képzeljétek el az itteni működést, mint ha bárhol máshol tanulnál. Tehát ha bárhol máshol tanulnál arról, hogy mondjuk hogyan előzd meg a problémádat, vagy hogyan old meg a problémádat. De azért más, mert itt akik azzal foglalkoznak, hogy az embereknek segítsenek abban, hogy a problémájukat megoldják, illetve megelőzzék, azok ezt nem pénzért csinálják. Oké? És mégis meg lehet belőle élni. Na, erre varjatok a gombot. Tehát nem pénzért csináljuk, és mégis meg lehet élni. De nem is azért csináljunk, hogy megéljünk belőle. Nem ezért csináljuk. Akkor miért csináljuk? Mert ez a küldetésünk. Mert utána lehet nézni egy embernek, hogy mi a küldetése. Minden embernek utána lehet nézni, mi a küldetése. Körülbelül, ha valaki egy kicsit ért hozzá, akár egy 5 perc alatt akár utána tud nézni, hogy kinek mi a küldetése.
egy pár adat kell hozzá, ez az adat, ez nagyon egyszerű, mert csak a születési dátuma kell hozzá, és annak alapján mindenkinek tudni lehet, hogy miért született erre a bolygóra, milyen küldetéssel, sőt azt is lehet tudni, hogy milyen feladattal. A feladat és a küldetés az teljesen más dolog, ugyanis a küldetés az egy cél, egy olyan cél, amit igazából, ha elér az ember, akkor sem fejezi be azt a célt. Tehát azt a cél, tehát a küldetés az egy olyan cél, amely lehet tovább fejleszteni. Tehát egy nagyon érdekes, tehát ezért sokkal jobbak a szellemi célok, mint a fizikai célok, mert ha egy fizikai célt elérsz, akkor kell egy másik fizikai cél. Ki kell találni egy másik fizikai célt, ha elértél egy szellemi célt, vagyis elértél egy fizikai célt. Egy szellemi célnél, ha elértél valamit, nem kell egy másik célt kitalálni, mert a szellemi célok mind olyanok, hogy a szellemi célon belül maga az egyén tovább tud fejlődni. Tehát a szellemi célok azok mindig az egyénnek a fejlődéséhez kötődik, illetve mások fejlesztéséhez kötődik. Képzeljétek el, tehát a szellemi célok, még egyszer elmondom, saját magának, az egyénnek a fejlődéséhez kötődik, és a fejlődés az állandóan tovább léphet, tovább haladhat, és mások fejlesztéséhez kötődik, ami azt jelenti, hogy más emberek is tovább tudnak fejlődni, sőt, egyre többen és többen tudnak tovább fejlődni. Tehát ebből a szempontból, akik esetleg nem ismernék azt, hogy miért jobbak a szellemi célok, mint a fizikai célok, akkor tisztában lehet azzal, hogy amikor egy ember elveszti az anyagi céljait, és nincs szellemi cél helyette, akkor gyakorlatilag az élete értelmetlenné válik. Na most, ha az embernek szellemi célja van, akkor nem válik az élete sohasem értelmetlenné, ami azt jelenti, hogy nagyon sokan azért halnak meg ideje korán, mert elvesztik az anyagi céljaikat. Hogy milyen okból, ez most részletkérdés. De a szellemi cél, ha az embernek egy igazi szellemi célja van, az sose tudja elveszteni, és nincs az, hogy már teljesen beteljesítettem a szellemi célomat. Ilyen nincs. Ami azt jelenti, hogyha 60 éves korában hal meg valaki a szellemi célja mellett, akkor ugyanúgy nem teljesítette be tökéletesen a szellemi célját, mintha ugyanaz az ember mondjuk 120 éves korában halna meg. Annyi a lényeges különbség, hogy nyilván 60 évvel többet fejlődhet az a személy. Világos esély. Miért kell fejlődnünk szellemileg? Miért cél? Azért, mert mindnyájan ezért születtünk le. Nem azért, hogy butuljunk, hűljünk, hanem azért, hogy eszesedjünk. Az azt jelenti, hogy olyan dolgokat tanuljunk meg ebben az életben, amivel ezeken a területeken boldogulhatunk, és segíthetünk másoknak a boldogulásban. Na most gondold végig, ha egy ember már valamilyen szinten, ezeken a szinteken boldogul, akkor hány embernek tudna segíteni? Vagy hány embernek tud segíteni? Ami azt jelenti, hogy az egész életében tud segíteni, érted? Tehát ami azt jelenti, hogy nem tudja senki ezen a bolygón tökéletesen beteljesíteni a küldetését. Senki. Mert
a szellemi fejlődés terén nincs olyan, hogy tökéletes. Tehát szellemi fejlődés terén egy lélek milliárd éveket fejlődhet. Nem éveket vagy évtizedeket, hanem milliárd éveket. Ezt azért fontos, hogy tudjuk, mert a lelkünk halhatatlan, és több milliárd éves. Miért? Mert onnan tudni, hogy több milliárd éves lelked van, mert különben nem lennél itt. Ha viszonylag friss lelked lenne, tehát mondjuk a legfrissebb lelkek másfél millió évesek, azok még nem tudtak másfél millió év alatt arra a szintre jutni, hogy nekik ide le kellett volna jönni. Tehát az öreg lelkek jöttek ide le, mert ez olyan, mint az öreg embereknél, az öreg férfiaknál, nőknél. Hogyha megnézed, az öreg emberek azok sokkal, de sokkal negatívabbak, mint amikor 20 évesek voltak. Tehát az öreg emberek sokkal negatívabbak, mint 20 éves korukban voltak. És ugyanígy működnek az öreg lelkek, csak ott nem 20 évről beszélünk, hanem évmilliárdokról. Minél öregebb egy lélek, és mivel nem ért meg rosszat, ezért romlik a hangulata a lelkeknek. Tehát mondok példát, hogy világos legyen. Lucifer az a teremtés legelején lett teremtve, mint lélek. A teremtő csupa nagybetűvel, teremtő, akkor teremtette Lucifert, amikor még az elsők között teremtette a lelkeket. Azt pedig tudod, mennyi milliárd éve? Nem lehet kimondani. Tehát annyi nulla, érted, hogy nem tudod kimondani. Tehát a lélekteremtés az nagyon sok milliárd év alatt kezdődött el. És másfél millió éve fejeződött be. Na most, tehát Lucifer egy nagyon öreg lélek volt, és mivel odafönt a lelkek nem élnek meg rosszat, csak jót, nem tudják, hogy mi a különbség a jó és a rossz között. Ezáltal, mivel rossz nincs, nem tudják, hogy milyen a rossz. És ha egy ember is nem tudja, mi a rossz, a jótól meg tud csömörleni. Érted? És egy idő után, mikor egy ember csak jó dolog ér, akkor egy idő után már nem jó állapotú. Érted? Ezt meg lehet figyelni az embereknél is. Miért tudod az embereknél megfigyelni? Hát mert bennünk is van lélek. És ez azt jelenti, hogy a lelkek, ahogy öregednek, kell nekik olyan tudás, hogy különbséget tudjanak tenni a jó és a rossz között. Miért? Mert ha nincs ilyen tudás, akkor a lelkek úgy járnak, mint Lucifer járt. Hogy? Hogy lement a hangulata, már hiányzott belőle a szeretet, és szembefordult a teremtőjével. De ehhez nyilván nem egyedül fordult szembe a teremtőjével, hanem gyűjtött öreg lelkeket. És az öreg lelkekkel szembefordultak a teremtővel. Nyilván a teremtő győzött, ez nem nagyon volt kérdés, de hogy többet ne legyen ilyen lázadás a világegyetemben, ezért azokat a lelkeket, amelyek még a teremtő fennhatósága alatt vannak közvetlenül, azokat, azok választhatják, hogy lejönnek ide a földre, megélik a rosszat,
hogy megtanulják a jó és a rossz között a különbségtételt, és utána ezt kellőképpen megtanulják, egy élet során visszakerülhetnek oda, mint lélek, ahonnan jöttek. Azok különböző rendszerekből jöttünk. Tehát mi az, hogy rendszer? Például a naprendszer az egy rendszer. Tehát mi nem egy bolygóról jöttünk, hanem rendszerekből jöttünk. Tehát olyan rendszerekből, hol van sok bolygó. Na most, amikor a tudósok keresik a Földhöz hasonló bolygókat, akkor mindig jókat mosolygok. Ugyanis rengeteg olyan bolygó van, többek közt a naprendszerünkben is vannak olyan bolygók, ahol a bolygóban van értelmes élet. Miért a bolygóban? Hát mert nem kell kialakítani légkört, sokkal, de sokkal biztonságosabb a Föld mélyén élni, mint a Föld felszínén. Sokkal biztonságosabb. Nagyságrendekkel biztonságosabb. És ez tény, és ez egy probléma is, mert ha lázadó lelkek beköltöznek egy bolygó mélyére, onnan nagyon nehéz kiűzni őket. Egy bolygóról, a bolygó felszínéről nagyon könnyű kiűzni azokat a lelkeket, akik szemben állnak egymással. Szóval a lényeg az, hogy visszatérünk ide. Lényeg az, hogy az embernek szüksége van ahhoz, hogy jól érezze magát itt a bolygón, mert ugye az lenne az egyik legfontosabb dolog, ha megnézed, hogy jól érezd magad a bőrödben. Ki az, akivel már előfordult, hogy jól érezte magát a bőrében? Tegye már fel a kezét. Oké. Melyik volt a rossz? Vagy jobb? Melyik volt a jobb? Ha jól érezted magad, vagy a rosszul? Egyértelmű, nem? És gondold végig, az egyik legfontosabb célunk talán az lenne emberként, nem? Hogy minél hosszabb ideig jól érezzük magunkat a bőrünkben. De nem tudod hosszú távon jól érezni magad a bőrödben, mert ezeken a területeken gyakran kapsz problémát. Vagy rosszul látom? Nem azt mondom, hogy mindegyiken, vagy egyiken, vagy másikon, vagy egyszerre, akár többen is. Érted? És mit csinál az ember, ha kap egy problémát? Tehát általában, ha az ember kap egy problémát, az nem áll nagy baj. Az fogja, és ava még elboldogul. Kap még egyet, még azzal is valahogy kettővel is még talán el tud boldogulni az ember. De amikor már 3, 4, 5, 6 problémát kap egy ember, azzal már nem tud elboldogulni. Tehát 1-2, max. 3 problémával az emberiség és azon belül az emberek el tudtak boldogulni. De egy olyan világban élünk, ahol az embereknek nem 1-2-3 problémájuk van. Sőt, egy olyan világban élünk, ahol kívülről generálják azokat a problémákat, amihez semmi közöd. Amihez semmi közöd, azon te változtatni nem tudsz. Azon tudsz változtatni, amihez közöd van. Ez egy szabály. Tehát amihez semmi közöd nincs, azon nem tudsz változtatni. Azon lehet idegeskedni, de más nem tudsz vele csinálni. Oké? Most mondok például, lehet idegeskedni nagyon sok mindenen, amit generálnak az embereknek, például azon is, hogy mit tudom én, az ember
fotball drukker, és kiesik a csapata, érted? Lehet rajta idegeskedni. De tehetsz róla? Nem. De idegeskedni nyugodtan lehet rajta. Lehet azon idegeskedni, hogy a szomszédban háború van, de tehetsz róla? Nem. De idegeskedni nyugodtan lehet rajta. Lehetett azon idegeskedni, hogy Covid van, tehettél róla? Nem. De nyugodtan lehetett rajta idegeskedni. Tehát sok mindenen lehet idegeskedni, olyan dolgokon, amiről abszolút nem tehetsz, mert semmi között hozzá. Sok ember még azon is szomorkodik, hogyha hal valami balesetet. Ezért nyomják az embereknek a médiába napi szinten. Sokszor azt lehet mondani, hogy a hírek az nem hírek, hanem kékfény. Tehát ami azt jelenti, hogy rendőrségi hírek. Tehát a hírek, amiben ugye lehetne hallani a valós híreket, az nem hírek, azok baleset, bűnözésről, zömében, balesetről, bűnözésről hallhatsz a hírekben, zömében. Tehát ami azt jelenti, hogy olyan híreket nyomnak, ami a semmi között. Amivel elérik azt, hogy hasonl rád, és ne érezd magad jól tőle, attól a hírtől. Tehát egy olyan világban élünk, ahol az emberek magukra vesznek olyan problémákat is, amihez semmi közük. Az ég adta világon semmi közük. De amihez közük van, ott meg megtanították nekik azt, hogy keressenek valamilyen hibás embert, hogy nem ők a hibások, nem, nem. Valaki más azért, mert neki problémája van. Tehát amikor őt éri a probléma, tényleg őt éri, amiben részt vett abban a problémának a létrehozásában, akkor is már az emberek úgy működnek, hogy keresnek valakit, aki hibás. Nem ő. Mondok példát, hogy érthető legyen. Százezrek adósodtak el itt Magyarországon, meg a világon tízmilliók, lehet, hogy százmilliók adósodtak el, és annak a nagy része hibáztatja a bankokat. Oké? De senkit nem üldöztek pisztollyal vagy bunkosbottal, hogy felvegye hitelt. Senkit. Senkit. Tehát ami azt jelenti, hogy az ember már hajlamos arra, hogyha olyan problémája van, amit ő idézett elő, akkor is mást hibáztasson. Nem arról van szó, hogy saját magát hibáztassa, mert az ember mindig olyan döntést hoz, amire akkor a szellemi képessége futotta. Tehát akkor annyi volt az ő szellemi képessége, hogy azt a rossz döntést meghozza. Ha jobb szellemi képességekkel rendelkezett volna, akkor valószínűleg nem hozta volna meg azt a döntést. Tehát most gondold végig például itt a hitelekkel kapcsolatosan. Hány ember járt pórul a hitellel, aki azóta felvett hitelt? Érted? Tehát magyarul még abból sem tanulnak az emberek, amiben pórul jártak. Még abból sem tanulnak. Tehát akkor gondold végig, hogy milyen észbeli képességekkel rendelkeznek egyesek, akik még abból sem tanulnak, amiben pórul jártak. És ugyanúgy beleesnek abba a csapdába, mint előtte, ahogy beleestek. Csupán csak azért, mert a média folyamatosan csapdába akarja őket csalni.
Tehát most gondold végig, hány ember, egyre több ember csalók áldozatává válik. De azt lehet becsapni, aki hagyja. Érted? Tehát ha nem hagynák az emberek, hogy becsapják őket, akkor nem lennének csalók. Érted? Gondolk, hogy logikusan. Azért vannak csalók, mert tudják, hogy be tudják csapni az embereket. Oké? Ha az emberek olyan eszesek lennének, hogy átlátnának a csalókon, akkor a csalók nem tudnának semmit se csinálni, és más szakmát választanának. Világos? Szóval, érdekes világot élünk, és beszélek egy kicsit magamról. Én olyan 11-12 éve kaptam egy, hogy is szokták mondani, mikor a álomban kap az ember látomást, igen, köszönöm szépen. Kaptam egy látomást. És ebben a látomásban felkértek egy feladatra. Ez a feladat a szeretet, béke, boldogság korának a létrehozása. Ez azt jelenti, hogy aranykor, hát az aranykor létrehozására. Azt is elmondták, hogy miért, és azt is elmondták, hogy miért nekünk kell megcsinálni. Oké? Miért nem másoknak? Miért engem és az én közösségemet kérték föl erre? Ezt is elmondták. Azt is elmondták, hogy az emberiségnek nincs más választása. Ezáltal az embereknek sincs más választása. Vagy fejlődnek, és ez nem fejlődés, ez csak tudás. Megmutatom, mi a fejlődés, jó? Hopp, túlmentem. Ez. Itt van. Ez nem az, bocsánat. Ahova? Hát, már megint túlmentem. Nagyon gyorsan szalad ez most. Ugye mutatom. De jó, hogy itt van. Ez a fejlődés. Na, ez fejlődés. Az nem fejlődés, az csak tisztán tudás. A tudás azt jelenti, hogy az ember tanul, teszi a dolgát a tanultak alapján, és tanít másokat. Tehát ami azt jelenti, hogy azon a területeken boldogul. De attól, hogy te azon a területeken boldogulsz, attól még nem biztos, hogy fejlődni fogsz. Ugyanis azokon a területeken, ha boldogulsz, még el lehetsz itt az egyes, kettes lelki szinten. Az viszont nem eredményezi azt, amiért leszülettél. Amiért leszülettél, azért születtél le, hogy feljuss a hetedik lelki szintre. Márpedig a lakosság nagyon nagy része, a bolygón, az egyes, kettes lelki szinten van. Ez kiderült. Én meglepődtem, hogy ennyire egyértelmű lett a Covid idején. Nagyon meglepődtem, hogy ennyi ember a túlélés és a biztonság szintjén van. Brutál. Én azt hittem, hogy sokkal kisebb ez a százalék, és sokkal több ember van e fölött, a két lelki szint fölött. Tehát a Covid bebizonyította, a Covid időszak bebizonyította, hogy milyen alacsony lelki szinten vannak az emberek. Mi nekünk az a dolgunk, aminek eszköze az előző 10 pont,
hogy az emberek fejlődhessenek, mert az ember akkor tud fejlődni, ha a háttere rendben van. Mi a háttér? Az, hogy tudsz bánni magaddal, pároddal, szüleiddel, gyerekeddel, másokkal, a munkáddal, a környezeteddel, a hatóságokkal, a pénzzel, azt kihagytam, és az Isteneddel. Így van. Tehát, hogy ezzel mind a 10 területtel tudsz bánni. Ez egy háttér. Ha az ember ezekkel a területekkel tud bánni, akkor jól érzi magát a bőrében. De az kevés. Mert az ember lelke, inkább úgy mondom, hogy az ember lelkét a teremtő teremtésre teremtette. Nem arra, hogy csak úgy legyen, hanem teremtésre lett teremtve mindnyájunk lelke. Ez azt jelenti, hogyha nem teremtünk, hanem csak azon a 10 területen boldogulunk, akkor úgy olyan elégedettek leszünk. És úgy meg vagyunk elégedve, úgy mindennel. De az kevés. Az elégedettség, az nem elég jó hangulat. Hanem az kell, hogy az ember teremtsen. Érted? Tehát az ember, mivel minden embernek van lelke, teremtésre van teremtve. És az édes kevés, hogy jól érezzük magunkat, mert jól boldogulunk azon a 10 területen. Nekünk teremteni kell. És az igazi teremtés, tudod micsoda? Amikor az embereket meg tudod változtatni. Könnyű az anyagot megváltoztatni. Főleg a mai világban, amikor gépek is vannak. Az ember megváltoztatásához milyen gépet tudnál alkalmazni? Semmilyet. Egy embert másik ember tud úgy megváltoztatni, hogy hatással van rá. Tehát senkit nem tud egy másik ember megváltoztatni, csak úgy világos legyen. De hatással tud lenni rá. És az ember azzal teremt igazán, hogy képes arra, mert már van annyi tudása, tapasztalata, hogy hatással, pozitív hatással tudjon lenni másokra. Tudsz te hatással lenni másokra? Nagyon könnyen. Milyen könnyen föl tudsz bosszantani bárkit? Próbáltad már elégszer, nem? Ahhoz, hogy könnyedén föl tudsz bosszantani másokat, sok ész nem kell. Emlékezz a óvodába vagy iskolába, ha volt már óvodás vagy iskolás gyereked, akkor még jobban emlékszel rá, hogy könnyen föl lehet bele bosszantani egy másik gyereket, csak bele kell egyet rúgni. És már is mérges, nem? Tehát ahhoz, hogy egy másik embert fölbosszantsunk, nem sok ész kell. A kutya is föl tud téged bosszantani, ha megharap, pedig még esze sincs a kutyának. Gondold végig. Vagy az állatok simán fölbosszantanak, mikor ültetsz veteményt, és akkor fogják, és az állatok megeszik, vagy föltúrják. Érted? Vagy nevez, mit tudom, egy csirkéket, és a szomszéd kutyája megeszi. Vagy megöli. Érted? Tehát az állatok tudnak bosszantani, például nincs is eszük. Tehát ahhoz, hogy mást föl tudjunk bosszantani, ahhoz sok és nem kell. Nem kell hozzá semmi ész. Tehát semmi. Bőven elég az állati ösztön. Na most ahhoz, hogy viszont valakit jobbá tegyünk, na, ahhoz kell ész. Érted?
Mert ha megnézed, a jó, az csak egyféleképpen jó. De rengeteg féleképpen lehet rossz. Ha elrontják, érted? Tehát gondold végig, otthon hányféle műszaki eszközöd van. És csak, az csak egyféleképpen tud mindegyik jó lenni. Úgy, ahogy van. És amikor jól működik. De hányféle hibája tud lenni? Rengeteg, felsorolhatatlan sok. Érted? És onnantól kezdve már nem jól működik. Sőt, a sok esetben egy kis hibája van valaminek, és már nem működik. Mint például a múltkor egy mosógép probléma volt, és egy ilyen kis műtyűr alkatrész miatt nem működött az automata mosógép. Érted? Ilyen kis pici alkatrész miatt, ami mondjuk 100 forint. És már is nem működött az automata mosógép. Tehát azért mondom, hogy rosszul működni nagyon könnyű. Jól működni, ahhoz tudás kell. Tehát ha egy elrontani, pittyputyel tudnám bármilyen technikai eszközt, nem? Megjavítani, ahhoz viszont ész kell. Oké? De ugyanúgy minden tekintetben, ha megnézzük, a jót létrehozni sokkal több energia, mint valamit elrontani. Ahhoz nem sok energia kell, hogy valamit lerombolj. Egy házat fölépíteni mennyi energia? Lerombolni? Sokkal kevesebb. És házat fölépíteni mennyi idő? Lerombolni mennyi idő? Ég és föld különbség. Tehát azt kell megtanulni a léleknek, hogy ne csak romboljon, hanem teremtsen, építsen, érted? És mondom, az anyagot megváltoztatni százszor, ezerszer könnyebb, mint egy embert megváltoztatni. Gondold végig, ha te hölgyként hallgatsz most engem, és lett már olyan párod, akivel azt gondoltad, hogy hát ebben szívesen leélném az életem. Volt ilyen? Szerintem minden nőnek volt, legalábbis remélem. És rögtön az első gondolatok közt mi volt? Á, majd megváltoztatom. Na, akkor megkérdezném. És sikerült? Na, nem sikerült. Így van. Hiába akartad, nem sikerült. Tehát egy ember vagy megváltozik maga, vagy nincs más ember, aki meg tudja változtatni. Érted? Még a börtönben is, ahol vannak fegyőrök, meg mindenféle, a legtöbb börtöntöltelék az úgy jön ki a börtönből, hogy utána további bűncselekményeket követel. Tehát nem tudták őket megváltoztatni. Érted? Pedig ott aztán volt fegyelem. Ott aztán nem csinálhattak azt, amit akarnak. Tehát az ember az vagy fejlődik, és akkor teljesítheti a küldetését. Na mi a küldetésünk? Hogy visszakerüljünk oda, ahonnan jöttünk. Ahhoz viszont sok negatív dolgot, sok problémát kell megélned. Kétféleképpen élhetsz meg problémákat. Vagy saját bőrödön, amit azt jelenti, hogy ha túl sokat élsz meg belőle, akkor belehalsz. Tényleg, nézd körül, ha nem hiszed. Akinek túl sok problémája van, földobja a talpát. Ha van valami nagyon súlyos problémája, azt végképp. Nem is kell sok probléma, elég egy nagyon súlyos probléma. Az földobja a talpát. Vagy lehetőséget kapsz arra, hogy ránézhess más emberekre,
tanulhass az ő problémájukból, és neked nem kell megélni akkor, ha tanulsz az ő problémájukból. Érted? Mikor tud az ember ilyen helyzetbe kerülni, hogy rálát mások problémájára? Nagyon egyszerű a válasz. Kialakítottuk itt nálunk, hogy te lehetsz vezető. Csoportnak a vezetője. Annak a csoportnak a lélekszáma nincs felfelé korlátozva. Ami azt jelenti, hogy akár óriási csoportod lehet, és nagyon-nagyon sok ember életére ráthatsz rá. És ha hajlamos vagy arra, vagy hajlandó vagy arra, hogy abból tanulj, és a tapasztalatok alapján, amit már addig elsajátítottál, akár segíts másoknak, akkor te föld tudsz oda jutni. De nem lehet csak lépésről lépésre lelkileg fejlődni. Nem lehet átugrani egy fejlődést. Nem lehet. Nem lehet két fejlődést egyszerre meglépni. Nem lehet. Először meg kell élni, meg kell tapasztalni a valahova tartozást. Majd meg kell élni, meg kell tapasztalni az elismerés lelki szintjét. Majd meg kell élni, meg kell tapasztalni az önmegvalósítás lelki szintjét. Azután a küldetés lelki szintjét ugyanúgy meg kell élni, meg kell tapasztalni. És legvégül a beteljesülés szintjét is meg kell élni, meg kell tapasztalni. De a beteljesülés szintjét tömegesen az emberek kizárólag a szeretet korban, azaz az aranykorban tudják megélni. Erről már beszéltem, hogy miért, most nem szándékozok beszélni róla, hogy miért, jó? Nem töltem avval az időt. Szóval a lényeg az, hogy mi a nem csak tudást adunk, totál egyedülálló, kereshetsz a bolygót, mindenféle szervezetet, amelyik valamilyen tudást ad, de olyan szervezetet csak egyet találsz, úgy hívják, hogy PPA Nyílt Akadémia, amelyik nem csak tudást ad, hanem a lelki fejlődésnek lehetőséget. És ez egy páratlan a világban, a történelemben páratlan, ugyanis soha nem volt a bolygón olyan lehetősége az embereknek, hogy tömegesen visszakerülhessenek arra a lelki szintre, ami által már nem kell, mondom, kell ide visszaszületned, hanem mehetsz vissza oda, abba a rendszerbe, abba a naprendszerbe, arra a bolygóra akár, ahonnan jöttél. Csak azért fura ez a bolygó, mert lelkek akár a napban tudnak létezni. Érted? És a nap az egy csillag, és nem bolygó. Jó? Csak hogy tiszta és világos legyen. Tehát egy léleknek még az se számít, hogy ott millió fok van. Érted? Még az se számít. Szóval, mehetsz oda vissza. Mehetsz vissza teremtőnek. Mert mikor lejöttél, előtte teremtő voltál. Meg tudom azt is mondani, hogy hanyadik életedet töltöd itt? Oké? Hanyadik földi, emberi életedet töltöd itt? Meg tudom mondani. De mikor a földre lejöttél, hogy az emberi feladataidat vállald, előtte te Isten voltál. Oké? Az isteni létforma legalacsonyabb szintje az az angyal. Tehát az angyalok is az isteni létformához tartoznak. 7 szintje van az isteni létformának.
Jó? Most nem fogom ezt elsorolni, ezt is tanítottam már, de nem a díjmentesben. Jó? Szóval lényeg az, hogy van kétféle képzésünk. Van a felvilágosító képzés, a díjmentes. Minden. Szerdán és vasárnap. Nem teljesen ugyanabban az időben, de minden vasárnap. 16:30-tól, és minden szerdán, este 18:00-tól. Tehát a szerdák az mindig este 18:00-tól, a vasárnapok mindig 17:30-tól. Az időrend is hasonló. Szerdán 16:45-ig tart, mivel később kezdődik. Vasárnap, mivel előbb kezdődik, 19:45-ig tart. Két részből áll. Van tehát a felvilágosító, szemnyitogató, díjmentes rész, és van az utána lévő képzés. Olyan képzés, például most egészségteremtő, egészségmegőrző, egészség helyrehozó coachképzésünk van. Harmadik hónapban tartunk, a képzéseket visszamenőleg is meg lehet venni. Jó? Bármikor lehet nekiállni a képzéseknek, mert körforgásos rendszerben vannak a témák, 25 nagy témánk van, a leghosszabb eddigi téma, a 25 közül egy téma, 8 hónapos volt a leghosszabb. Ami azt jelenti, hogy sok év képzést nyújtunk, oké? Páratlanul sok évet, ami azt jelenti, sokkal többet, mint bármilyen képzéssel foglalkozó szervezet a bolygón. Tehát ezáltal, ha egy kicsit utána néznél nekünk, akkor rájönnél, hogy egy csomó olyanok, csomó dologban vagyunk legek. Egy csomó dologban vagyunk legek. Nézzük tovább. Politizálni nem szoktunk. Nincs mögöttünk háttértámogatás. Oké? Amit elértünk, mindent a saját erőnkből értünk el. Soha nem vettünk föl a vállalkozás érdekében egy forint hitelt se. Soha nem kaptunk semmilyen állami támogatást, érted? Soha. Nem volt nekem semmilyen olyan múltam, vagy akár édesapámnak, vagy a szüleimnek, hogy mit tudom én, a privatizációban részt vettünk volna, és mit tudom én, egy csomó vagyon privatizáltunk. Most semmi ilyesmi nem volt. Tehát amit leraktam az asztalra, azt mind a saját erőmből tettem meg, ami azt jelenti, hogy nyilván nem egyedül tettem meg ezt, hanem mindig létrehoztam csapatot 91-től. Tehát 91-től van saját szervezésű csapatom. Ritkán fogsz olyannal találkozni, hogy nem a pénzért csinálja egy vezető vagy egy előadó, hanem az emberekért csinálja. Én mindent azért találtam ki, hogy az emberekért, de volt egy elvem, hogyha az emberek jól járnak, akkor én sem járok rosszul. És ha az emberek minél jobban járnak, annál én is jobban járok. Ennyi. Mármint annál én is jobban járok, mint hogyha kevesebb ember nek lesz jó. Érted? Tehát minél több embernek lesz jó, nekem is annál inkább jobb lesz. Ennyi. De mindenféleképpen, tehát most ne csak anyagi szempontból nézd, mert én mindig az anyagiak felé úgy közelítettem, hogy annyit, amennyire szükségünk volt, annyit én mindig meg tudtam teremteni. Oké? Voltak nehezebb időszakaim, voltak könnyebb időszakaim, voltak nagyon nehéz időszakaim, olyan időszakaim is, amiben a mások simán belerokkantak volna. Én nem. Jó, tehát maradjunk ennyibe. Szóval, de nem akarok önfényezést csinálni, beszéljünk egy kicsit olyan dologról, hogy
hogy említettem az imént, hogy nincsen semmilyen vallási eredetű, vagy bármilyen politikai, vagy akármilyen támogatásunk, sőt, nem is politizálunk, és nem is csinálunk olyat, hogy mit tudom én, valakiket szeretnénk arra meggyőzni, hogy valamilyen politikai irányzat felé haladjon. Na most miért? Tisztázzuk a dolgokat, jó? Tehát ugye én nekem van kapcsolatom olyan entitással, akiben én még sose csalódtam. Oké? És amit információt nekem átadott, az még mindig úgy volt. Entitásoktól kaphat az ember információkat, csak nem mindegy, hogy milyen jó entitásoktól, tehát milyen etikus entitásoktól. Azért is mondom ezt, mert sok ember hivatkozik arra, hogy mit tudom én, milyen Istentől vagy entitástól kap információt. Drága barátom, aki kapsz információt bármilyen entitástól, vajon megkaptad-e az abszolút etikát? Mert én megkaptam. Tehát azt, hogy hogyan működik az etika, és hogyan kell az embereknek tanítani az etikát. Én ezt megkaptam. Senki mástól még nem hallottam. Maradjunk ennyiben. Pedig az alap dolog, hogy az ember az etikára tanítsa az embereket. Ez az alap. Ez a legalapabb dolog, ami létezik. Hogy az etikára tanítjuk az embereket. És utána, tehát, illetve még előtte, miért kell az etikára tanítani az embereket? Hogy ne éljenek vissza a tudással. Világos ez? Tehát azok a személyek, akik etikusak, azok nem fognak visszaélni a tudással. Nézd meg, hány feltaláló volt, amely megajándékozta az emberiséget, és az emberiség visszaélt vele. Miért? Mert azok, akik kezébe kapták az ajándékot, a találmányt, azok nem voltak etikusak. Világos ez? Jó, tehát ezért alap dolog, hogy az ember etikusságot tanuljon, és alkalmazza az etikusságot. Az etika képzés az legutoljára 3 hónapos volt. Bocsánat, 4 hónapos, köszönöm szépen a kijavítást. 4 hónapos volt. Az 120 óra, mert havonta 30 óra egy képzés átlagosan. Szóval nem politizálunk. Miért? Mert a politikát nem azért találták ki, hogy az emberek érdekébe. A politikát azért találták ki, 2 oka van ennek, az egyik okról már beszéltem, nem ma, már ez előzőleg. A másik ok, most arról fogok beszélni, azért, hogy egy színházat kirakjanak az emberek elé. És te a politikát látod, amely egy színház. És a politika mögött teljesen más van, mint amit a politikusok kiraknak eléd. Világos voltam? Mondok példát, jó? Azt politizálják, hogy ugye itt a háborúval kapcsolatban, nagyon egyszerű. Tehát itt aztán a politikusok nyilatkoznak. Mindenféle hülyeséget. Azt teszik az emberek elé, hogy az oroszok meg fogják támadni a nyugatot. Jó? Ezzel szemben én elmondom azt, ha az oroszok meg akarnák támadni a nyugatot, akkor már az első fél évben békét kötöttek volna az oroszokkal. Tehát az igazi vezetők tudják, hogy az oroszok soha nem fognak háborúzni a nyugattal. Tudják. Oké? Mert
senki nem akar belepusztulni egy háborúba. Érted? Egy világháborúba. Egy helyi háborúba. Most meghalnak a nagyon sokan, ami nagyon nagy baj, érted, hogy nagyon sokan meghalnak, százezrek meghalnak, de nem halnak meg politikusok. És egy világháborúban a politikus is földobja a talpát. Oké? Sőt, a háttérhatalom is földobja a talpát. Sőt, amit összegyűjtött a háttérhatalom, magának vagyont, az is megy a süllyesztőbe egy háborúkor. A gazdag emberek utána már nem gazdagok. Lásd például a németeket, hogy utána a német gazdagok közül hány német gazdag maradt. Oké, aki nem mentette ki mondjuk a vagyonát, hány maradt Németországban? Egy se. Oké? Tehát ezt ők tudják pontosan. Ezért mondom, ha azt hitték volna, hogy az oroszok meg fogják őket támadni, akkor már békét kötöttek volna 2023 első felében. Érted? Akkor indult a háború? 23 év elején? Ja, akkor jól mondom, hogy 23, nem 22, hanem 23, igen. Jó, tehát akkor. És ha megnézitek, azért nem akarnak kötni békét, hogy az oroszok haladjanak. És az oroszok napi szinten foglalnak el településeket. Napi szinten. Érted? Tehát ilyen gyorsan sose haladtak előre a háborúba, mint az elmúlt időszakban. De az azt jelenti, hogy nem csak kis falvakat, hanem már ilyen nagyobb településeket is foglalnak el. Tehát ami azt jelenti, hogy a nyugat hagyja, hogy az oroszok haladjanak. Miért? Mert nem tartanak attól, hogy az oroszok meg fogják őket támadni. Tehát a háttérben, hogy milyen megegyezések vannak, azt te honnan tudod? Érted? Honnan tudod? És az, hogy a politikusok milyen színházat raknak ki elét, hogy te félj, az meg egyértelmű. Oké? Tehát gondold végig, semmilyen politikai vezető nem annyira hülye, érted? Hogy ne tudná, hogy a kereskedelemből sokkal több haszon van egy országnak, mint abból a háborúból, amit maga vív. Mert úgy egy háború az marha jó üzlet, ha nem ők vívják. A nyugatnak az egy baromi jó üzlet, hogy eladják a fegyvereket az ukránoknak és az oroszoknak. Oké? Az egy baromi jó üzlet. Ami, tudod, mit jelent? Az azt jelenti, hogy gazdagodnak rajta a fegyvergyártók, meg az országok is. Világos? Tehát nekik az a céljuk, hogy minél jobban húzódjon a háború, mert annál több nyereségük lesz rajta. A háborúzóknak nem. Annak nem nyereséges. Azoknak egyáltalán nem nyereséges, az oroszoknak sem nyereséges. De hadd háborúzzanak az oroszok, mert azt gondolják, hogy azzal nem erősödik Oroszország, hanem gyengül. És ez valamilyen szinten megállja a helyét ez a gondolkodás, hiszen maga egy háború, az sok pénzbe kerül. Oké? Tehát ami azt jelenti, hogy amit eladnak, azt mondják, hogy nem most kell fizetni, hanem majd a vége a háborúnak, mint ami a második világháborúban is volt. Hogy nem akkor kellett kifizetni a háborús támogatásokat. A támogatás, azt tudod mi? Hogy eladják neki a fegyvert. Az a támogatás, csak hogy világos legyen. Tehát a támogatást
Nem akkor kell kifizetni, amikor háborúzik az ország. Németországnak se akkor kellett kifizetni a háborúnak a támogatását, amikor háborúzott Németország, hanem utána. Oké? Na most, ha egy ország győz a háborúban, akkor könnyebben kifizeti azt, amivel támogatták, hogy ő háborúzzon. Ha veszít, akkor sokkal nehezebben fizeti ki. Sajnos mi kétszer a vesztes oldalán voltunk. Ezért mi megszívtuk. Mert nagyon sok háborús visszafizetést kellett kifizetni. Sőt, még jóvátételt is kellett fizetni. Nem csak visszafizetést, jóvátételt is. Szóval, ezt át kellene látni, hogy mi van a színfalak mögött. Ha félnének attól, hogy az oroszok megtámadják őket, már rég tűzszünet lenne, meg rég béke lenne. De hogy félnek tőle? Nekik az a biznisz, ha minél több hasznot tudnak húzni a háborúból, azért, mert minél hosszabb ideig tart. Érted? Ha egy évig tart, ahhoz képest, mint ha mondjuk 4 évig tart, negyed üzlet. Érted? Ha 4 évig tart az 1 évhez képest, 4-szer akkora üzlet. És annál jobb, minél tovább tart, mert annál jobban elfogynak a saját fegyvereik. És annál több külföldről származó fegyvert kell vásárolni. Világos ez? Mi nem látjátok ezt át? Ezt kell, át lehet látni ezt az egészet. Vagy miért nem látják át az emberek? Ez tök egyszerű. A történelemben tanultad, sőt, lehet, hogy földrajzból tanultuk már, nem is tudom, általános iskolai tétel volt, nem vizsgatétel, csak tanultuk. Azt, hogy például az Amerikai Egyesült Államok mikor csinálta a legnagyobb fejlődést. Azt mondja, hogy első világháború, második világháború. Nézzük tovább. Koreai háború, vietnámi háború. Érted? Nem, azt már nem tanultuk, mert az már később volt. Tehát én akkor jártam iskolába, amikor ezen a 4 háborún túl volt az USA. És ebben a 4 háborúban produkálták a legnagyobb fejlődést. Mert a résztvevők vették dögivel a fegyvert. És mondom, gondolkodsz logikusan. Nem az elején vesznek sok fegyvert, hanem minél jobban elhúzódik a háború, annál jobban kimerülnek a fegyverkészletek. És annál többet vesznek külföldre. Ezért húzódott el az első világháború, ezért húzódott el a második világháború, ezért húzódott el vietnámi háború, mindennel direkt elhúzzák, hogy elfogjanak a fegyvertartalékok. Egyszerű a dolog. Nem bonyolult ez. Gondold végig. Tök logikus. Tök logikus. Annál több pénzt csinálnak belőle, minél tovább tart a háború. Világos ez? És ugye vannak ilyen célok, vannak olyan országok, elsősorban Amerikai Egyesült Államok, amely egyszer már megcsinálta, hogy tönkretette a Szovjetuniót. Bele kényszerítette egy fegyverkezési versenybe. Most nem fegyverkezési versenybe kényszerítette az oroszokat, hanem egy háborúba kényszerítette az oroszokat. Érted? És arra ugye számítanak, hogy ebbe a hosszú elhúzódó háborúba az oroszok elszegényednek. Érted? Erre számítanak. Csak az a helyzet, hogy azóta ugye, ami a
80-as években volt, a 70-es, tehát 80-as évek vége felé, akkor ugye a 80-as években volt az az óriási fegyverkezési kényszer, amiben belebuktak az oroszok, illetve a szovjetek akkor. Akkor még nem így működött a kereskedelem. Sokkal alacsonyabb szinten működött a kereskedelem. És gyakorlatilag a világkereskedelem, a mai világkereskedelemhez képest sehol nem tartott. Ami azt jelenti, hogy az oroszok nagyon sok országgal kereskednek, akik nem EU országok. Ami annyit jelent, hogy nekik a kereskedelemből, így is, hogy mi sokkal kevésbé kereskedünk velük, mi uniós országok, meg Amerika, meg stb. Érted? Most az ő kereskedelmük nem nagyon sínylette meg azt, mondom, megsínylette, de nem nagyon, hogy az Európai Unióval, meg Amerikával kevésbé kereskedik. Mert ott van még azon kívül 70 ország, amelyikkel tud kereskedni. Érted? És kereskednek, mint a világ egyik legnagyobb országa, és mint a világ egyik legnagyobb exportőr országa. Oké? Okay? És itt van a prücsök, hogy ők tudnak bevételeket szerezni a háborúra, ezért csinálnak ilyen korlátozott háborút, hogy ne kerüljön sokba. Mert ha totális háborút vívnának, mint amit a németek vívtak az második világháborúban, az baromi sokba kerülne. Azt nem tudnák finanszírozni. De ezt a háborúcskát, hogy szépen lassan haladunk előre, ez háborúcska, ez nem több, ilyen szűk fronton szépen lassan haladunk előre, ezt bőven tudják finanszírozni. És nem tudják rákényszeríteni az oroszokat arra, hogy nagyobb intenzitással háborúzzanak. Próbálják a nagyobb intenzitású háborút, hogy több támogatást küldeni a ukránoknak, hogy több bajuk legyen az oroszoknak, de hát nem tudják olyan mértékben támogatni az ukránokat, hogy az oroszoknak nagyobb fegyverkezést kelljen csinálni, és többek kerüljön ez a háború. Sokkal többbe kerüljön ez a háború. De akkor is a háború pénzbe kerül. És az ukránokat lehet támogatni, ami nem. Olyan támogatás, hogy nem kell visszafizetni, sőt, az oroszok is vehetnek, és vesznek is külföldről fegyvereket. Oké? Okay? És az, hogy most milyen fegyver, mondok példát, jó? Miért ne lehetne, mondjuk, hogy senki ne vegyen észre semmit, miért ne lehetne például Amerikában gyártani orosz fegyvereket, és utána eladni a harmadik országon keresztül Oroszországnak. Miért ne lehetne? Miért ne lehetne? Érted? Miért ne lehetne? És utána az oroszok orosz fegyverekkel háborúznak, amit nem Oroszországban gyártottak, hanem mondjuk Amerikában. Sőt, nem is kell Amerikában már gyártani. Mert már mindenhol kivonultak az amerikai cégek, és a, tudját, nem tudom, tudjátok-e, esetleg utána néztetek, hogy a fegyver gyártásának nagy része idegen országokban zajlik. Nem otthon Amerikában, hanem idegen országokban zajlik. Ami azt jelenti, hogy idegen országokba hoztak létre amerikai fegyvergyárakat. És ott miért ne lehetne orosz fegyvereket gyártani? És utána miért ne adhatná el az oroszoknak?
egy harmadik ország a fegyver. Ez olyan, mint a kábítószer. Az amerikai államnak a kábítószer kereskedelemből brutális sok bevétele van. Közben törvényileg tiltják ugye a kábítószer forgalmazást, meg a kábítószer kereskedelmet, meg mindent. Közben külföldön finanszírozzák a kábítószer létrehozását. És segítik, hogy bejöjjön az országba. Titkosan, természetesen. Na most erről filmek készültek már. De ugyanúgy. Ez például a, hogy hívják a szientológus színészt? Tom Cruise volt ez a kábszeres, amerikai támogatású kábszeres film, Tom Cruise főszereplésével. De van a fegyverkereskedelemmel kapcsolatban is ilyen film, az pedig a Fegyvernepper című film. Az is jó színésszel, ugye a Cage-el, Nicolas Cage-el. Így van, jó színészekkel. Tessék megnézni. Tehát manapság az emberek elhisznek minden közben, mert miért hiszitek el? Mert van egy színház, és azt hiszem, a politikusok csinálják a színházat. Azt hiszem, hogy az a valóság, amit a politikusok kreálnak. Nem. A valóság az a háttérben van, nem a színpadon. Jó? Maradjunk ennyibe. Úgyhogy gondold végig, hogyha a világ dolgairól mondjuk ilyen fajta tudásom van, információm van, akkor mennyi információm lehet azokban, ami nem díjmentes. Mert ott nem csak informálok, hanem ott módszereket adok, és ok-okozati összefüggésre tanítom az embereket. Az ok-okozati összefüggéseket gyűjtöm 14 éve. 14 éve folyamatosan foglalkozok azzal, hogy minek mi lehet az oka. Oké? Nem hiszem, hogy valaki ennyire tudatosan foglalkozik azzal, hogy az ok-okozati összefüggéseket megismerje ezen a bolygón. Szóval, lényeg az, hogy segítünk abban, hogy fejlődj, és visszakerülhess oda, ahova jöttél, mert ezt minden embernek meg kell csinálni, ha nem csináljuk meg, akkor ezt a bolygót, nem a felszínét, hanem úgy, ahogy van, törlik. Oké? Tehát itt van egy választásunk. Vagy fejlődünk, vagy megyünk a levesbe. Oké? A leves azt jelenti, hogy akkor kész van egy másik bolygó, kín az univerzum szélén, lehet oda inkarnálódni. Kőkorszaki körülmények közé. Oké? És akkor majd meglátod, hogy mikor térsz vissza a teremtői mi voltodba. Mondjuk sok ezer év múlva. Jó? Maradjunk ennyiben. Mert gondold végig, a kőkorszakban hol tanítottak ember és életismeretet? No, maradjunk ennyibe. Köszönöm szépen a figyelmeteket, keress egy PPH-st, aki számodra szimpatikus, vedd föl vele a kapcsolatot, és legyél te is PPH-s, hogy teljesítsd legalább a harmadik lelki szintet minél hamarabb, a valahova tartozás lelki szintjét. És egy olyan közösségbe tartozni, ahol az emberek összejárnak, és tanulnak, fejlődnek, és lehetőség van biztosítva arra, hogy végig csináld a hét lelki szintet, ennél jobb lehetőséget az életbe nem fogsz kapni. Tehát még egyszer mondom, nincs más választásod. Vagy itt elkezdesz tanulni, vagy szenvedni fogsz, mint a kutya. Jó? Köszönöm szépen a figyelmeted,
Szeretlek benneteket, sziasztok!